Támogatónk a Makma. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Vasnyakas Kft. Hát sziasztok, itt vagyunk megint, és ahogy Csabi már a múlt héten egy kicsit ellobogtatta, valóban egy kis versenybenzin illat van a tőlem jobbra, nektek viszonylag balra, és van mellettünk egy pilóta, aki valaha egyébként volt a köridő rovatnak, még anno a pilótája az első időben, 2012-ben, akkor még nem ilyen színű volt a haja, meg nekem se. Turán Frigyes, Frici barátunk, akit egyébként a Parkfermiből is sokat ismerhettek, hiszen a fiúk is szeretik meghívni, és ott kérdezgetünk tőle mindenről. Most, hogy lassan majd megindul a Magyar Rali Bajnokság, végre úgy tűnik, Frici, hát ide hoztad az új versenyautódat, meg ide hoztál egy 20 kilóval kisebb Turán Frigyes, mint eddig, tehát kerestük, hogy ki ez a kedves fiatalember, akit megérkezett. Úgy tűnik, hogy nagyon készülsz az idei szezonra, nagyon készültél az idei szezonra, mesélj egy kicsit, hogy állunk. Hát most már talán jobban egy kicsit. Nyilván az év eleje az nekünk tele volt emócióval, egy új autó, új csapat, új támogatókat sikerült bevonnunk, és én azt gondolom, hogy tele voltunk lendülettel, amit egy pillanatot elvágott a vírus. Szerencsésnek mondhatjuk magunkat, mert túl voltunk egy teszten. Az egy sokkoló volt, én azt gondolom, hogy jó, akkor ez se, az se, amaz se lesz, nem tudjuk mikor lesz, meg mi lesz. Úgyhogy jelen pillanatban most egy kicsit már kezd ugye éledni az élet, tudunk tesztelni, köszönjük a meghívást, egy kicsit tudtam az autóval, itt is tegább, még begurultam ide, az is már tök jó volt, mert lehetett az autóba ülni, de hát alapvetően most már nagyon fókuszálunk a szezonra. Remélem, hogy ez a 6 verseny, amit tervez a szakág, ez meg lesz tartva, és nem lesz most már semmi új hullám, meg régi hullám, meg semmi, tehát hogy meg tudunk arra koncentrálni, amit elvárunk magunktól, illetve a támogatók, amit elvárnak tőlünk. Mentél egy komoly tesztet évelején még Cereden, akkor ültél a Volkswagenbe, és azért te Magyarországon az egyik olyan pilóta vagy, aki viszonylag sokat ült még sokféle erőtbe, hiszen nyertél EB futamot Skodával, van Fordod, volt Fordod. Ha egy picit hasonlítani kéne, tudom, hogy nagyon nehéz ennyiből, mit kell tudnunk a Volkswagenről, miben jobb, miben nem jobb esetleg? Jelen pillanatban nekem úgy érződik, hogy a legjobb mix, amit az összes erőtbe idáig tapasztaltam, az ebben a kocsiba szerintem benne van, és nekem nagyon a Skodában nem nagyon tetszett a futómű, vagy nem éreztem azt az összhangot. Nyertél egy EB futamot, csak szólok, de... Igen, de érdekes, mert én azt gondoltam ott, hogy nyilván nem motorerőről beszélünk, hanem azok között, a körülmények között szerintem a Forddal gyorsabban tudtunk volna menni. Lehet, hogy ez azért is benne volt, mert sok évet mentem már Forddal, tehát hogy nyilván azok között, a nehéz körülmények között azért mély vízben voltunk, és az első napon ott nem is volt meg úgy a tempónk. Nyilván nem 20. időket mentünk, hanem előrébb tudtunk menni, de a vasárnapi tempónk, meg a szombat délutáni tempónk az már az volt ott az első 3-ba, tehát ott már kezdtem bele tanulni. Talán a Forddal hamarabb jött volna ez. Tehát nyilván ennek a kocsinak nagyon jó a futóműve, nagyon hasonlít a Fordhoz egyébként, szerintem még versenyautósabb, és a motorja meg egy picit erősebb, ugye, mivel hogy a Skoda Volkswagen testvérségből jön, tehát ebbe az Evo Skodának kvázi a motorja van benne. Én azt gondolom, hogy egy nagyon ütőképes és nagyon versenyképes techniká. Én a mostani elképzelésem szerint, majd az első hivatalos gyorsan, az első időmérésen majd ott ki fog derülni, én azt gondolom, hogy jó esélyeink lehetnek. Csabi, hozzád fordulok, ugye megint egy újabb erőt, most már nem mondhatjátok azt, hogy túl sok tapasztalat nincs, nyilván tudom, hogy versenyzéshez képest minimális az, amit itt mentek erőttel, de sokadik márka, sokadik menet, egy újabb, mit vársz tőle? Nagyon kíváncsi vagyok természetesen, hát ha Frici azt mondja, hogy neki ez a legjobb kombináció, akkor szerintem az elég érve ahhoz, hogy higgyünk benne. Úgyhogy én azt várom, hogy abszolút az R5-ös időket ostromoljuk vele, ha sikerül alulmúlni, úgymond, az még jobb. Tehát, hogy nyilván nem tudom, azért van, aki beállított autót hozott, így, úgy, amúgy tudjátok jól. Meglátjuk majd, hogy éppen hogy sikerül, mit tudunk kihozni belőle, de hát nagyon kíváncsi vagyok olyan szempontból, hogy ugye a Volkswagen az, ami ez eddig semmilyen közünk nem volt erről tekintetében, hogy mégis hova tudjuk helyezni így a saját kis rangsorunkba.
sok embernek nincs hozzá köze, mert Frici is egyedülálló lesz vele a magyar bajnokságban, és mi tudjuk, nincsen sok belőle. Sőt, lehet, hogy neki sincs hozzá köze. János, a múlt héten jó lesz ez. Ez egy jó műsor lesz. János, a múlt héten viszonylag jól jött az, hogy ilyen pszichokai nyomást helyeztem rátok azzal, hogy megmondtam az időt, most is megmondanám, 43-100 az a Puskádi féle 2019-es, de még nem Evo Skoda, amivel vezetitek úgy Zusammen a listát. Nyilván van előtte ilyen gokárt, meg ilyen szörnyeteg Formula Student autók, de amit autónak nevezhetünk, az egy Fabia R5, 43-100, és ennek ismeretében mit vársz? Remélem, hogy jó lesz. Én azt gondolom, hogy ugye Frici pályaversenyző volt, tehát valószínűleg ő, ami beállításokat használ, az sokkal közelebb áll a mi szívünkhöz, tehát én számítok ilyesmire is. Meg én ugye sokat néztem, hogy Frici hogy vezet, és szerintem az közel áll főleg az én vezetési stílusomhoz, úgyhogy remélem, hogy az is rajtam segíteni fog. Ugye általában a Csabi megy jobb időt R5-ösen, mert ő pontosabban vezet. Én egy kicsit ilyen dobálósabban megyek, de nagyon várom, mert ugye nézegettem, és tényleg olyan van ebbe az autóba fantázia. Skoda motorja van, tehát nem lehet rossz, és tényleg ez a futómű, hogy... Azért, hogy furán hangzik. Igen. Hát azért, mert ugye az utóbbi pár évben nem tudom, mit nem Skodával nyertek R5-ben, tehát LB-t, stb. Ugye ő is LB futamot Skodával nyert. Nyilván a motorja az igen, az szerintem nagyon jó. Én szerintem a futóművés nagyon, és végre normális gumikon fogtok menni, ez nagyon fontos lesz, mert hangukkal idáig nem mentetek egyszer sem. Most adunk egy kis irányvonalat, hogy ez jól is lehet. Kétélű fegyver lesz. Hát nem, tehát én azt gondolom, hogy a gumi az tökéletes, most direkt lassan fogtok menni. Nyilván látszani fog, de majd meglátjuk. Játszátok le, hogy ki kezd. Egyébként nekem nagyon rossz hír, hogy a Frici ennyi versenyzés után is még így remek, hogy kezdődjön a bajnokság. Annyival jobban örülnék, és jobb hír lenne számunkra, azt mondta, hogy engem ez már azért, hogy annyira nem, most megyünk, nem megyünk. De látod, lefogyott, tehát komolyan veszi. Most abban fog izgulni, hogy két tívezetők az élőtől. Illetve Erik az elment, a megnézzetek elment, tehát ő besétált az épületet. Elkirándult, igen, ő ezt nem nézi. Jó, de ezt ő nem. Most ő nem bírja? Játszátok le, hogy ki kezd, és akkor utána a szokás szerint miután versenyautó, Csabi, te döntesz majd. Mit szeretnél, Jani? Én szívesen megyek elsőre. Te döntesz, mit szeretnél? Ez így megy, igen. Most itt úgy döntöttem, már ezt előre kigondoltam. Hogy akkor egyszer indítjuk be, mindenki melegít vele, és akkor amikor cserélünk, akkor a leállítása miatt nem beszélgetünk, hanem majd a végén konklúzió. Úgyhogy szerintem mindhárman menjetek, mert Frici tud segíteni még, hogy esetleg mit kell megnyomni, hogy mit nem. És akkor mit kell megnyomni? Valakinek jó utat, igen. Nagyon óvatos volt. Igen. Bementek ki oda a szűkre? Elsőre igen, és másodikra nem. És ott is megyünk, mind a kétszer megyünk a lassítóba. Ja. Persze. Végre valami úgy megy, hogy nem tudunk beszélni. A féktáv az borzalmas. Kiesik a fejed, mi? Hivatalosan ugyanaz, igen. Csak a súlypont, meg a rugóút. Aha. Tehát mi nagyon sokat, tehát hogy kaptunk hozzá egy alapsetupot, és ahhoz képest mi azért sokat változtattunk. Aha. Hogy olyan legyen, amilyen, ahogy én érzem, hogy aztán lehet, hogy másnak. Persze. De hát pont ezt mondtál, Jani, hogy ahogy te vezetsz, az biztos, hogy közelebb áll hozzájuk, mint a legtöbb rally. Csabi, öltözhetsz. Kicsit túl sok volt a becsúszás. Kapcsolod le a programot. Köszi. Első idő 42,883, összidő 3 tized, de jobb. Igen? És ugye csak ez van 43-on belül, mert hogy ez a Fabia 43-182, ez meg 42-883. Tehát és rossz volt a rajt. És rossz volt a rajt, tehát hogyha mondjuk adja meg rajta. Sok volt egy kicsit. Igen, adja rajta, az akkor... csak a második körben. Az csak a második kör, az első körben csak a rajt, és természetesen abszolút idő két körön is. Ott pedig az S12 VRC-nél 7 tizeddel gyorsabb két körön. Megnyugodhatsz.
autóidőt, meg a legjobb utcai autóidőt is, mert már a te időd is. Igen, mert 3/10-del jobb, mint a Skoda Fabia erről, tehát 42.883, kereken 3/10. A gumi. Ahhoz képest, hogy nem használtad a rajtprogramot, ez használtam. Ja, így meg volt, csak egy ilyen óvatosabbra? Óvatosabbra, mert ugye kétszer szerintem nagyon direktbe, mondtam is Fricinek, hogy bocsánat, nagyon direktbe engedtem, mert ugye legutoljára a Dudujével mentem, most nem túl rég, és egyet próbáltam, és akkor úgy nagyon le kellett volna lépni. Ja, most meleg az aszfalt. És sokkal melegebb szerintem a gumi, és ezért nagyobbat fogott. És ezen nem tud elfordulni. Nem tud elfordulni, hanem bele. És azért ez egy 1.6-os motor. De rajta az mindig ilyen kritikus, hát úgy kell elrajtolni, hogy ez nem volt jó. És az a jó. Mert az, hogy elforogja a 4 kerék, az ritka, az murván maximum. Murván meg esőben. Meg esőben, igen. Tökre rendben volt. És a beállítás meg olyan, amit vártam Fricitől, tényleg, hogy a laptopot is, hogy pontosan mentél. Órát, és így végig megy a feneke, nyomok rá. Az első kanyar kigyorsításod, az első nagyon precíz kis autó. Nagyon jó. És nagyon jó reagál tényleg. Ja, ezt meg lehetne keményebbre csinálni erre a pályára, meg igen. Most ez az a szép, hogy mi akarunk. Ez az első erőt, amiben annyira nem zavart, hogy nem olyan kemény. Tehát, hogy annyira szépen mozgott, és mindenhol bement az elő, ugye általában ilyen ortolósok. Igen. Én azt nem szeretem, tehát azon sokat dolgoztam. De rally gyorsaság is jó az, hogy keresztbe irányítasz minimális csúszással? Azt a kigyorsításod szerintem egy kicsit a hátrányra, azt szeretem. Na ez jó. Állítattal nézzük, imádom ezt, gyerekek. Bennülni még. Megnyugtató ezt. Én azt szeretném, ha te tudnál menni. Ja, azt én is. Hidd el, hogy örömmel kipróbálnám. Óriási, hogy megy. Mi volt még a jó? Ott az a féktáv. Annyira magabiztos voltam, így hogy tudtam, hogy nem a... Pici pont ezt mondta a sikánod előtt, hogy még a féktáv olyan, hogy kiesik. Ez olyan, amikor... Nem féltem tőle, tudod, hogy a féktáv végén megtolja az órát, nem fogok... Nagyon pontos, nagyon biztosat megy. Ami nem baj, nyilván, mert ez szokott jó lenni. Beleféket. A Ford is olyan volt, hogy kiváltél a lassító, és odaérsz, most kéne fékezni, és meg egyet rászámolsz, és akkor is megáll. Szerintem itt lehet, hogy talán még 2 is el tudsz számolni mondjuk. De ez nagyon durva, hogy ilyenekre kell figyelned, és ezt hogy magadat felülbírálod. És lassítóban saját magadat kell együtt. Igen. Valami iskolában tudom, hogy úgy rontottam az időt, hogy ott nagyot fékeztem, de a legvégén ugye megtolta az órát. Igen. És azon már nincs meg a sikán. Első idő 43,7 foka. Nem szerintem már gumi. 1,2,853. 8/10-del jobbat ment elni. Aha. De hát a lényeg az eredményünk a 42.883. Na mesélj, milyen volt? Az autó szerintem brutál jó, gumi is rendben van. Kapsz egy hangukos sapkát mindjárt. Ő nyert egy sapkát. Elfér még. Mit akarok, hogy én nem mentem túl jó vele, tehát kicsit nem voltam elég magabiztos vele szerintem, úgyhogy túl darabos volt. Néhány kör. A rajtod viszont csodálatos volt, 7/10 kaptál az első körön, a második kör már sokkal jobban sikerült, de ugye most akkor gyakorlatilag Jani vezet, de a rajtod az még Pici is azt mondta, hogy na az adta. Az egész jó sikerült szerintem. Igen. Az első kör azért mondom, hogy kéne néhány kör, akkor úgy visszajönnék így ritmusba hozzá, azért ezt meg kell szokni, de mondjuk beállításban tényleg marha jó, csak sok helyen túl sokat vártam a gázzal, és akkor mikor lenyomtam, éreztem, hogy jó, hamarabb kellett volna, meg nyilván ez nem tolja meg az elejét, mert ezt nem szeretem, inkább egy picit tudod irányítóval megy a hátulja, azt én úgy szeretek menni. Aha. Aztán pont erről beszéltünk, hogy nyilván olyan ideális beállítás olyan nincsen, persze. Csak egy vezetőre van egy ideális beállítás, aztán mindenkinek más a stílusa. Abszolút. Úgyhogy, de szerintem ezt meg lehetne szokni egész hamar, egész jó, vagy legalábbis én is azt ott az Erik szerintem meg kell, de aztán lehet szokni a kocsit szerintem. Igen, van az a bérleti díj. Van az a díj. Szóval abszolút benne van, azt érzem. Itt most az, hogy én nem mentem már egy éve ilyennel, az azért úgy. De az autó szerintem durva. Frici, nagyon szépen köszönjük, hogy hoztad. Szeretettel válunk majd legközelebb is, és akkor most mindjárt elköszönünk Fricitől, és áttérünk a Porsche-ra. Ne menjetek már sehova. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Támogatunk a Makma. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja.
Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatónk az Xperion Kft. A műsor támogatója a Vasnyakas Kft. Na, Fricitől most elbúcsúztunk, Volkswagen kiment a képből, viszont hát a múlt héthez hasonlóan azért csak van még itt egy Porsche, tehát nem sikerült. Megegyeztünk egyébként, hogy mostantól mindig egy műsorban csak egy komoly autó lesz, ezt eddig tudtuk tartani. Itt egy Porsche újra a Porsche csapattól pedig már ugye a GT3-mal megdöntötték a legjobb időt, de nekik azért a tenyerük az tovább viszket. Nyilvánvalóan van egy örök vita, hogy mi a gyorsabb. A Turbo S vagy a GT3 RS. Itt az idő, hogy pontot tegyünk az ügyvédre. Mi fogjuk ezt eldönteni? Nem, egyébként viccet félretéve nyilvánvalóan ez mindenkinek ugye bögdösi a csőrét, hogy most melyik jobb, melyik nem jobb. A két autó szerintem teljesen más világ, tökéletesen másra való mind a kettő. És ha kicsit utána nézünk különböző nemzetközi teszteken, akiknek már volt módjuk összehasonlítani, egyik pályán az egyik gyorsabb, a másikon a másik gyorsabb, ez attól függ, milyen a pálya karakterisztikája. És most nekünk lesz egy nagy megfejtés, mert ugye, hogy ez összkerekes, tehát jobban fog elrajtolni, de ugye elvileg a kanyarokban meg a GT3. Jobb a GT3-es. Technikailag mit kell róla tudnunk egyébként? Technikailag ugye ez is ez most már nem a legaktuálisabb Turbo S, hiszen egy-két hónapja kijött az új modell. Nincs valami rendes Porsche klubos barátod? Nem tudom, mit történt, hogy ilyen járnak, de lejárt autókat hoznak ide. Ez 580 lóerő, 750 Nm, 2,78 alatt van százon, összkerékhajtás, mindent tud, amit lehet tudni. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy rajta után az első kanyarig eléri a 100-at. Biztos vagyok benne. Mert biztos. eddig nem nagyon ért el semmi. Igen, de ennek muszáj lenne, és ezek olyan tapadás volt. Viszont plusz 200 kg a GT3 RS-hez képest, valamint ezen nem semi-slick van, hanem utcai sportgumi, ami hétköznapi használatra sokkal jobb. Pályán nyilván egy picit gyengébb. Mondjuk más. Miközben lejátszátok, azért a pofám leszakadna, hogyha az elmúlt 2 hétben harmadszor döntenénk csúcsokat, de igen, gondolom melegítse meg. Menjen, persze. Hát persze. Ez a fix. És a GT2 RS ehhez képest technikailag, ugye ez még egy 100 lóerővel több? Az gyakorlatilag a GT3 RS-nek a karosszéria futóműve. Szépen indultam. És a turbónak a motorja. Tehát akkor ennek az elegye. Aha. Facsarva. Aha. Mentem GT2 RS-sel, és nekem a balansz a GT3-ban sokkal jobb, hogy őszinte legyek. Tehát a GT2 RS csak hátulhajt, de az már túl sok. Aha. Tehát a 700 lóerő a hátsó kerékre. Borzasztó. Nem lehet levinni a talajra. Ugye abban még van egy ilyen extra vízhűtő tartály is, hogy vizet fecskendez be, az úgy lesz 700 lóerő. Tehát maga az autó őrület, amit tud technikába. Kicsit sok a guruló szakasz. Még szerintem hideg a gumi. Azért ez plusz 200 kg. Igen. Azt nem szabad elfelejtenem. De az összkerékhajtás is, meg a turbó. A gumi pedig 4-es van rajta, mint hogyha a gumi nem lenne eléggé igen, úgy tűnik. megfelelő. Hát 750 Newton, azért ne felejtsük. Jó, mondjuk azt, igen, azt azért számoljuk hozzá. Igen. Na, kíváncsi vagyok. Az első idő 44,986. 1,3. Összidő 1:25,458. Igen, és két körön meg már majdnem 2,5 másodperc. Hát az sok. Kíváncsi vagyok, hogy te mit hozol ki belőle. Lehet, hogy itt most az első kör volt a jó a gumik miatt. Én azt láttam, hogy szenved a gumikkal. Igen. Vagy a tapadással, hát nem biztos, hogy... Lehet, hogy itt most túl sok lett már. Ez a gumi arról jellegzetes egyébként, hogy sokáig nagyon jól fog, de ha egyszer túl melegedett, utána nagyon nehezen hűl vissza. Ezzel sokat mentem ilyen gumival pályán.
44-900, tehát a GT3 RS-hez képest 1,3 másodperccel lassabb, és két körön is jócskán, és azt láttuk, hogy kened fel a gumit, és hogy kicsit a tapadással küzdesz. Igen, meg valahogy, tehát hiába ez az összkerekes, ezzel sokkal többet mentem keresztbe. Tehát, hogy az sokkal inkább lehetett érezni, ez ilyen darabos volt, érdekes volt így, hogy nagyon erős, mégis van egy olyan tartomány, ahol nem megy, majd megjön az ereje. Tehát, hogy hát ez a turbónak köszönhető. Hát jó, csak hogy manapság már nem szokott ilyen lenni, főleg egy ilyen autóba. Úgyhogy a kigyorsításokon itt is ugye a egyenes közepén jön meg az ereje, addig olyan semmilyen. Hát pedig odáig is csúsztál. Igen, pedig odáig is festesz. De hogy így, nem tudom, furcsa nagyon. Valószínűleg az, hogy nagyon hideg volt az ereje, megint nem fordult be az eleje. De az, hogy a kigyorsításokon keresztbe megy jobban, mint a hátsó kerekes, az ilyen az érdekes volt. Csabi, nézzük meg, hogy hát tudsz még faragni valamit belőle. Szépen megindul az egyenesbe, te jó igen, Isten. Nagyon erős. Ott nem volt még ilyen autó, ami így lett volna. Igen? Hát talán az ilyen 700-as M5-ök, igen. Minimálisan úszik neki is, már bejáraton is. Igen, várnia kell vele. Most is nagyon rossz érzés átmenni vele, hát végig tartja is a gázt. Igen. Szorított a ballal. Igen, olyan kis instabilnak tűnik. Nem. Tehát ahhoz képest, hogy csodát vártunk tőle, nagyon jó kocsi, meg nagyon jó megy, de messze nem csoda. Igen. Most sok az egyenes, és ott ki tudod autózni ezt az iszonyat tempót, ami benne van. Hát akkor visszahozol valamit, majd kíváncsi leszek a maximális sebességértékére. De ott se ilyen gumi van, tehát ott is szerintem fel kell rárakni a semi-slicket. Hát már úszik minden. Úszott már minden szívesen. És végig megy az ár. Ő se úgy ment vele, hogy tud menni Porsche-vel. Nem, neki is motorkálás. Első idő 45,129. Még meg is verted. Idő 1 perc 25,580. Meg bizony, második körön már jobb volt, de az első körön megverted, mert neked 44,9 volt, neki meg 45,1. 2,10. Úgyhogy hiába volt jobb a rajtprogram, meg minden. Hát, a tények elől nem lehet elfutni, úgy mondanám, szakifejezésileg. Ez nem úgy viselkedik, mint egy versenyautó. Szerintem valószínűleg gumit, sokkal jobb gumi kell már erre a kocsira. Szomorúan hangzik, de 580 lovas ilyen sportkocsira. Hát te se az összhangba mentél. 2,10 kaptál az első körön, a második kör már sokkal közelebb van, tehát ott már nagyon közel vagytok egymáshoz, de láthatóan valami ez lehet benne, mert te is festetted már a második körbe itt a gumit, meg hát neked is azt láttuk, hogy nem a Csabi stílusa van, hanem... Nem, szerintem most viszont hátrány volt a második menés, mert hogy kicsit túl melegedett a gumi, meg nagyon magas a nyomás, azt néztem most direkt, mert nem volt olyan a tapadás, mint szerettem volna. Nézd, egész más az autó, tehát hogy ez egy idézőjeles utazóautó, ami félelmetesen gyors, de ez nem annyira a pályára való. Tehát az egy versenyautó, ez egy brutál gyors utcai autó, így érzés, annyira más a kettő szerintem. Teljesen. Elképesztő szerintem, ahogy ez az autó is megy, biztos, hogy tudnánk még ebből egy picit kicsiholni, de hát mondjuk botrányosan jól megy, tehát ahogy az egyenesbe elindul, az félelmetes. És még lenne a gomba, amit rányomsz még és a plusz. még lenne a gomba, amit rányomsz, de hát időt nincs. Hát figyelj, a hátsó egyenesbe, most a másik körbe még féktáv előtt 144-et láttam a műszerfalon, kontrázunk. De ott is olyan furcsa, hogy nem áll meg rendesen. Tehát, hogy... Igen, tehát valahogy a fék hatás máshogy ér. Szerintem valószínűleg egy ilyen kocsihoz az a gumi már kevés. Utcára, igen.
Nagyon vicces, mert ilyen lekonyuló szájjal beszéltek egy 44 végi időről. Miközben ilyen egyperces idők voltak azért pár héttel még ezelőtt. Figyelj, én abszolút azt hittem, hogy egy picit közelebb lesz hozzá, de mondjuk utcára ez egy fegyver. Tehát ahogy ez megy, úristen. Igen. Hát, hogyha itt hátul eléri a 140 valahányat, majd megnézzük telemetriából, igen, valaki elbambul már 200. R5-ös autó tuti nem ment annyival, tehát biztos hogy a kettő közül ez ment gyorsabban. Ez egyenesbe kikerül. Csabi és Jani rajtja a pólóval nagyon hasonlóra sikerült. Végül Csabi éri le 60-at gyorsabban, 1,751 ezred másodperc alatt, ami ugye körülbelül megegyezik a Subaru gyorsulásával. A rajtban 1 G feletti erők terhelődnek mindkét pilótára, viszont Jani az első kanyar előtt még el is éri a 100 km/h sebességet. Az első körön Jani teljesít jobban, és 1,57 G-s maximális oldalgyorsulásokat mérünk nála. A második kört mindkét pilótánk 100 km/h felett kezdi, és Jani egészen 135,55 km/h-ig gyorsul fel. Ez több, mint amit a legtöbb R5-ös autó tudott az egyenes végén. Csabi óvatosabb az első kanyarokban a második körön, de a maximális lassulást a sikán előtt nála mérjük 1,15 G-vel. A Porsche Turbóval nem meglepő módon Csabi gyorsul jobban, 1,997 ezred másodperc alatt el is éri a 60-as tempót, viszont ezután nem sokkal sajnos jelentős sebességet veszít Janihoz képest, és Jani el is éri a 100 fölötti tempót, ahogyan a Volkswagennel is. Egészen az egyenesig csak 100 különbségek vannak a fiúk között, de Csabinak picit jobban sikerülnek a kigyorsításai. Ezután a különbség nem nő jelentősen, látszik, hogy már Jani is kezd ráérezni a Porsékra. A maximális sebességünk is nála realizálódik, Jani nem kevesebb, mint 142,16 km/h-val megy, ami megdöbbentően sok. Urak, én köszönöm szépen a mai napot is, mert azért ma is döntöttetek egy viszonylag nagy abszolútot nektek is, hogy itt voltatok, kövessetek bennünket Instán, Facebookon és itt a YouTube-on is. Jövő héten találkozunk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.